Változatos műsorok, változatos kávéélmények. A csatorna támogatói a sokszínű Csibó kávékapszulák. A következő reklámok megtekintése 12 éven aluli nézőink számára nem ajánlott. Monte termékeinket most elvarázsolják a népszerű Barbie és Hot Wheels játékok. Fedezd fel a ropogós kekszfigurákat a finom Monte pudingban, és a fantasztikus meglepetés tetoválásokat minden 8. akciós Monte csomag. Az ebédszünet sokáig tart egy ekkora szendvicssel. Te most a Big Tasty pályán játszol, a karakteres ízekkel. Ennyit várhat a találás, majd jöhet a Meki legnagyobb marhahús pogácsája után. Big Tasty ebéd. Te legyél tele, ne a napod. Kóstold meg izgalmas Tennessee barbecue szósszal is, csak a Mekiben. Minőségi burgonya. Tökéletesen fűszerezve. A Lay's ettől olyan ropogós és finom. Próbáld ki az új barbecue borda ízesít. Vidd magaddal a pöttyös kakaót hozzáadott cukor nélkül, vagy tölts az egész családnak a nagyobb 1 literes változatból. 100%-ban újrahasznosított műanyagból készült palackban. Gyűjts szelektíven, és tegyél te is a zöldebb jövőért. Indítsd újra a körforgást! Mi teszi utánozhatatlanná a pixalámikat? A minőségi alapanyagok és a féltve őrzött recept, melyet évszázados szakértelmünk és gondoskodásunk tesz teljessé. Nálunk a megújulás és a tradíció része. És most több PIK terméket csomagoltunk az iskola kezdéshez, hogy igazán jó ízű legyen minden szendvics. Ne hagyd! Vegyek fel holnap csizmát? Vedd fel, egyél halászlevet, és nézd a hóesést az ablakból. Madárcsicsergős szép napot, barátom. Érdekel, hogy milyen idő lesz holnap? Nem annyira. Demufurc vagy, nem vidít fel a madármuzsika? Nekem a tehén sokkal muzikálisabb. A tehén. Persze, mert a tehén mindig múzik.